Míg évtizedekkel ezelőtt kiszámíthatóak voltak az árvizek, ma már egyik napról a másikra kialakulhatnak kritikus vízszintek. Ezért fontos, hogy olyan előrejelző rendszer működjön a Felső-Tisza vidékén, amely naprakész információkat közöl a vízgyűjtő állapotáról, változásairól. A program során választ kerestek arra is a szakemberek, hogy hogyan befolyásolja az árvizek alakulását az erdősültség változása, illetve a globális felmelegedés. Erre úgynevezett csapadéklefolyási programot dolgoztak ki. A számítások azt is megmutatták, hogy a védrendszereket milyen magasságra kell a jövőben kiépíteni. Jelen projekt, ami svájci támogatásból készült el, legfőbb feladata az árvízi lefolyás elemzése volt, tehát gyakorlatilag ez egy elemző munka, amiben a mértékadó árvízszinteket újra számítjuk, korszerű csapadéklefolyás modellek segítségével. Ez gyakorlatilag a 100 és 200 éves árvízszintek korszerűsítését, újra számítását jelenti. Ez egy nagyon fontos feladat, hiszen ezek a mértékadó árvízszintek alapján épülnek ki árvízvédelmi műveink. A megyében 116 település, 180 ezer lakosa él az árvízi szint alatt. Az ő biztonságukat is nagy mértékben javítja a korszerű árvízvédelmi információs rendszer. A program keretében korszerű eszközök beszerzésére is sor került. Mindenképpen fontos megemlíteni, hogy komoly technikai fejlesztést is végrehajtottunk ebből a 76 millió forintból. Rádiórendszert korszerűsítettünk, 30 darab új rádiót is vásároltunk, új számítógépeket sikerült beszerezni, és két helyen, itt az igazgatóság működési területén új távjelzőrendszert is sikerült kiépítenünk. Az árvízvédelmi információs rendszer fejlesztését a svájci állam is támogatta. A zárókonferencián részt vett a svájci partnerszervezet vezetője, aki elmondta, hogy számukra fontos minden olyan program, amely a természeti katasztrófák megelőzését szolgálja. Magyar szakemberekkel konzultálva nagyon fontosnak tartottuk ezt a tématerületet, hiszen Magyarországon, itt a Felső-Tisza vidékén elég erős áradások vannak. Svájcnak nagy tapasztalata van a vízgazdálkodás területén, részben tehát szaktudásunkkal, részben pedig pénzzel is segítettük ennek a programnak a megvalósulását. A Felső-Tisza vidéki vízügyi igazgatóság igazgatója azt is elmondta, hogy az árvízi előrejelző rendszert folyamatosan szeretnék bővíteni, korszerűsíteni, mert csak akkor tudnak sikeresen védekezni az árvizek ellen, ha a legkorszerűbb eszközökkel és minél több információval rendelkeznek.